Srácok, vajon kibírok 100 napot egy tenger közepén? Na nézzük is meg. Srácok, vajon kibírok 100 napot itt a tenger közepén, élelem és minden nélkül? Lássátok, kövre is mutatom, hogy ez itt a tenger közepe. Szóval vágjunk is bele. Srácok, egyedül leszek, mert nem lesz itt velem senki, és akkor csak egy csónakom van, de az is valami. Akkor szerintem induljunk is el valamelyre. A csónakommal majd találunk valamit. De nézzek azért a tenger alá. Ne, mindjárt meg fogok halni. Srácok, meg fogok halni. Innen. És srácok, hogy várom, hogy szerezhetek kaját, csak minden nélkül tudtam az elején. Én nem most amúgy kaját szerezni. Valahonnan. Bocsánat. Remélem, hogy bírok kaja nélkül 100 napot. Szóval ide. Mi a szar? Mi a szar? Mi a szar? Mi történt, srácok? Mentem a vízre, nem tudom, hogy mi történt. Itt rosszul vagyok, srác. Tudom, nagyon szeretem. Hajnalban reggel számoljuk az újnapokat. Ezek kaják? Mit ezek? Milyen? Tengeri uborka? Éhes vagyok. Uborkát nem lehet megenni. Ott egy sziget! Srácok, találtam egy szigetet. Gyerünk ide gyorsan. Jaj, ez egy óriási sziget. Itt a tenger közepén van ilyen nagy sziget. És lássátok, hogy ott van, és ott voltam. Srácsolnak áztam ide a tengernek a közepén. Remélem, hogy itt lesz valami élelmiszer.
Akkor nézzünk is itt, hogy mi van. De kajakilne sok a szörny. Közben én ide jövök. Ó, de nincsen föld. Rásik. Ja, itt a föld, itt a föld. Földes. Itt meghúnyok egy napot, elbújok. Itt egy napot, azt várok. Egy nap múlva. Ó, srácok, ahogy hallom, már napkelte van. Igen, napkelte van. Ó. Szia, Pókica! Nem akarok én tőled semmit. Vágjunk fát. Itt egy malac! Meg kéne ölni, csak nem tudok a kezemmel ölni. Srácok, találtam malacot, itt a szegény malac a tenger közepén ragadt. Keresítte be a tenger közepébe egy malac, egy crafting table. 16 botot csinálnak most előre. Csinálsz? Nehogy megöljen a pók. Bolta az nagyon erős. Jó, és akkor egy kis így socsátány, és akkor kész. Ahol tűnt a malac. Ó, itt egy kis malac, ez nem a túlzisít. Ouch. Majd. Mindegy, tehát meg kéne keresni majd a malacot. Mint egy nyúl. Nyuszi. Hallgatok halkan. Megvan! Nyuszikát megöltem. Nyúlbőr, nyúlhús. Ide a nyúlhúsat. És nem töltötte fel teljesen. Srácok, ez itt a tenger közepébe találtam egy egész szigetet, na mindegy, nem majd megyünk, mert azért nem akarok csinálni, szóval innen majd el fogom venni. Várom. Ott van még egy bárány. Milyen munkám az, hogy a te csicska lavardádat építgessen mi? Milyen fizetséget kap?
van a fullós hajó. Na menjünk. Mi az Isten? Ha Istenem, menjünk. Szia, Dekike! Jó, de aranyos vagy! Jaj! Takarodjunk. És akkor... Hova? Menjünk. Nem tudom. Ó, megijedtem ettől. Most akkor rakjuk le csónakot, és akkor menjünk.